fejét hátrahajtja, faroktollait felmerevíti, szárnyait kifordítja, torokzacskóját felfújja. Ilyenkor valamennyi fehér tolla a test felületére kerül, s így kilométerekről láthatóvá válik. A puszta harcias táncosa, a túzok kakas a párzás hevületében felfedi magát. Kőrös-Maros Nemzeti Park, a puszta, rejtett kincses tára. A tél beköszöntével a pusztán kóborló magevő sereglet átfésüli a tájat élelemért. A repcére rájáró túzok csapatok már alig várják, hogy a tavasz elhozza a dürgés időszakát. A Dívaványai ecsegi puszták a Nemzeti Park legnagyobb szikesgyepei. A Hortobágy-Berettyó folyó által uralt, szántókkal, facsoportokkal tagolt mozaikos területe mostanra kizöldült. Ez a füves puszta fészkelőhelyül szolgál évente 2-3 ugartyúkpárnak. De a kontinens legnagyobb testű röpképes madarának, a rejtőzködő életmódot élő túzoknak az igazi élőhelye. A védelmi tevékenységnek köszönhetően jelenleg több mint 500 egyed otthona. Közép-Európa legnagyobb állománya él itt. Bár fontos számára a zavartalanság, de táplálkozás és fészkelés szempontjából előnyben részesíti a mezőgazdasági területeket. Kedveli a repcét, a nagyobb gabona és lucerna táblákat. Az ivarérett madarak már koratavasszal elfoglalják a hagyományos dürgőhelyeket. A kakasok kijelölik saját dürgő territóriumukat. Minden tőlük telhetőt megtesznek, hogy a tyúkok felkeressék őket. A kakasok gyakran vehemensen egymásnak esnek. Amelyik végül elnyeri a párosodás jogát, 1 percig sem habozik. A Kárpát-medence egyik legfontosabb madárszállója ősszel és tavasszal egyaránt hangos. Ősszel a távozók, tavasszal a megérkezők fontos állomása. A Délalföld legjelentősebb szikestava a már 1966-ban védetté nyilvánított Kardoskúti Fehértó. A tavasz első hírnökei, a bíbicek és seregélyek tömegei hangoskodnak a Fehértó környékén. Az átvonuló darvak, vadludak, récék, parti madarak hatalmas számban jelennek meg a tó nyugati, kiszélesedő, nyílt vízzel borított részén. A Fehértó nemzetközi szinten is elismert élőhely, 1979 óta a nemzetközi jelentőségű vizes területekről szóló Ramszari Egyezmény hatálya alá tartozik. De nem csak a vonuló, hanem a költőfajok is kiemelkedő értéket képviselnek. A nádasok népes, nagykócsak telepet rejtenek.
vakszikeseken székilile és gulipán, a ritkább növényzetű partszéleken gólyatöcs, a legelőkön nagy goda és piroslábú cankó fészkel. A zsiókás, ecsetpázsitos mocsarakban jól érzik magukat a kanalas récék. A puszta színpompás ragadozó madara a kékvércse, melynek több nagy kolóniája alakult ki a gyakorlati védelmi tevékenységek révén. A vásárhelyi pusztára jellemző, ikonikus őshonos fajták alkotják a Nemzeti Park vegyes nyáját. Közel 400 racka és cigája reggel és este elhagyja a judelelőt és a lófogóér mentén legel. A pusztai birkapörkölt a rackával kezdődik, mely vetekszik a vad húsának a minőségével, tartják a pásztorok. De más természeti hungarikumot is találunk a közelben. A világon egyedül a Kőrösök vízrendszerében él a bihari márna. A kőrösszakáli fenékküszöb oxigéndús vizében állati táplálék mellett szívesen legel különféle moszatokat is. A Bihar-hegység esőzései nyomán a kőrösök kilépnek medrükből. A kárászok, pontyok a védgátak közé ékelődött szűk réteg felé veszik az irányt. Igazi ívóhelyük a zöld rétifű. A ragadozók persze ide is követik őket. Amint megérzik az apadást, visszaigyekeznek a mederbe. Ha a kijöntés legalább 10 napon keresztül megmarad, az ivadékoknak jók a további esélyeik. A Kardoskóti sóstói állattartótelep a Nemzeti Park szürke marhagulyáinak otthona. A bikaszálláson az 50 egyedből álló bikagulya kiválasztja egymás közt a vezért. Ha a hierarchia kialakult, az évtizedet megélt tenyészbikák vigyázzák a növendékeket. A legnagyobb kolosszusok 8 mázsát nyomnak. A génmegőrzési program keretében itt még hagyományos fedeztetéssel történik a megtermékenyítés, aminek eredményeképpen a közel 300 tehén évente 200 borjúnak ad életet. Szinte fürdik a fülünk a 6 tenyészvonalat jelölő elnevezések hallatán. Buckó, Maros, Csordás, Tuskó, Vándor és a Kujon.
Szentgyörgy napján a feszültség a tetőfokára hág. A borjak világát eddig a karám határolta, most azonban anyjukat követve felfedezhetik a széles pusztát. A szabadságvágy lendülete a horizontig sodorja a Guját. Az izgatott tehenek némelyike rögvest rangsorvitába bocsátkozik. Hazánk második legnagyobb halastórendszere, a biharugrai tavak mindig kedvelt pihenő és táplálkozó területei voltak a több tízezres vonuló vadlúd és récetömegeknek, parti madaraknak. A halastórrendszer a mocsármaradványokkal együtt 1997 óta a Ramszari Egyezmény hatálya alá tartozik. A madaras tavakon a gémszarvas is otthon érzi magát, szarvasrudlik járják a nádi ösvényeket. A Kőrös-Maros Nemzeti Park területén található Magyarország legnagyobb összefüggő ősi löszpusztarét állománya, amely egy alföldi löszháton, a Csanádi háton helyezkedik el. A terület a Dél-Tiszántúl védett rovarokban leggazdagabb területe. A hajdani Kissárrét legépebben fennmaradt területe a biharugra és Kőrös-Nagyharsán között fekvő két mocsármaradvány, az ugrai rét és a szőrét. Az itt található harmadkásás, szikikákás, magassásos, kolokkános társulások kiemelkedő értéket képviselnek. Kiterjedt nádasokban olyan ritka madárfajok fészkelnek, mint a kanalasgém, az üstökösgém és a batla. Az élővízű csatornákban és mocsarakban a réti csík, lápipóc és a mocsári teknős jelentős állományai élnek. Nyár elején virágzik a mocsári nőszirom. A vizes élőhelyek kicsattannak az élettől. Hazánkban csak a Nemzeti Park területén él a volgamenti hérics, amely 8 éves korától virágzik először. A lakosság büszkén vigyázza a fajt, Csorvásváros címerében is megjelenítik. A táradt gyökeret gyulladáscsökkentő hatása miatt az állatgyógyászatban használták. Virágzási csúcson 1500 virágzó tő alkotja a heterogén állományt. Végre itt a nyár. A Dévaványai pusztán költenek a túzokok. Egy túzokkakas felnevelése olyan megterhelő az anyamadárnak, hogy a rákövetkező évben nem képes az utódnevelésre. Persze a nyár beálltával sok területen beköszönt a szárazság. A Maroson a vízszint csökkenésével napvilágra kerülnek a zátonyok. A Maros a Tisza mellékfolyói közül a legnagyobb esésű, legnagyobb vízhozamú és hordalékszállítású. Természetes mederalakító folyamatai folyamatosan nyomon követhetőek, változatos élőhelyet biztosítva a folyóvízi élővilág számára. Vízgyűjtő területe hegyvidéki mellékfolyói által közvetlen kapcsolatot teremt a hegyvidéki és síkvidéki növény- és állatvilág között.
Júniusban, amikor a hőmérsékleti viszonyok elérik a megfelelő értéket, a Maros fölött megkezdődik a Tisza virágrajzása. A kérészlárvák 3 esztendőt töltenek a sötét mélyben, most 3 órájuk maradt a napvilágon, hogy az élet parancsára beteljesítsék feladatukat. A rövidülő nappalok és a lassuló természet a madarak jó részét is távozásra ösztönzi. Dévaványa térségében több ezer kékvércse éjszakázhat, esti behúzásuk lélegzetelállító látvány. A vércsék nekivágnak a hosszú útnak a déli féltekére, a Földközi-tengert és a Szaharát egyhuzamban fogják átrepülni. Ez időtájt megérkeznek az első daru csapatok is a pusztára. A Fehértónál, a vonulási csúcson akár 30 000 daru is összegyűlik, több 10 000 vadlúd és vadréce társaságában. A tó körzetében némely parcellán adventig is fent hagyják a gazdák a tarlókat. A madarak érdekében nem szántják be őket. Parlagisasok és rétisasok követik a sokaságot. Október végén egy időben akár 80 000 madár is éjszakázhat a számukra biztonságot jelentő sekély vizen. Esti behúzásuk, különösen a darvaké, rendkívül látványos jelenség.